Ez jó, hogy mondanák, hogy szerelmet megkért jól ezért. Csend! Nem tudjuk, miről van szó. Kevés a grámcsere van! Hallgass már el, Jani. Rabbasz. Cukiri. Cukiri. Éj. Megpillantottalak, én lát a világ. Szívem hevesen tetett, semmit szeretem senkinek. Pedig szóltak, szólongattak, de én csak téged néztelek. Csodáltam, bámoltalak, nem tudtam betállni veled. Az évek múltak, érzéseim azóta sem enyhültek. Úgy érzem, hogy életemet le tudnám élni veled. Remélem, hogy érzéseid hasonlóak én felé. És kérdésem téged feled, Konyhágai Andrea, leszel az egy feleséget. Igen, volt! Jaj, ott van! Jaj! Jaj! Úgy. Ezzel kikészül. Jó. Hát én voltam az is. Most. Menj be. Én vagyok a videós! Egy. Ez ennyi? Ez ennyi? Értetek szó. No! Másik, vigyázz! Csak ennyi. Vigyázz! Mekkor? Vigyázz!